Wake up, Tenno! Sziasztok, Fúj vagyok a Harcos Magyarok Lánból, és most a Chromát fogom nektek bemutatni. Chroma szintén egy rajongói koncepció alapján megálmodott Warframe. A Chroma szó jelentése görögül szín, ami valószínűleg utal az egyik egyedülálló képességére, hogy a kiválasztott szín meghatározza, milyen elemi sebzést okoznak képességei. Valamint utal a híres Dungeons and Dragons játék Chromatic dragonjára is, melyet el is hintett Rebecca, mielőtt még leleplezték volna a Chromát. És hát kinézetében és képességeiben is valóban jól megjelennek a sárkányra utaló szimbólumok. Hát megpróbálom nektek úgy bemutatni a Chromát, hogy kitérek minden fontosabb részére, de maga a karakter iszonyatosan összetett és rengeteg aprólékos információ van mögötte. Passzív képessége nagyon érdekes, mint már említettem nektek, az energia színe meghatározza, hogy milyen elementális sebzést okoznak képességei, valamint egyéb módosításokat is észlelhetünk ennek folyamán, erre majd kitérek minden egyes képességnél külön-külön. Itt ezen a képen láthatjátok, hogy a klasszikus színpalettán milyen elementált tudtok beállítani a színekkel. Az éppen aktuális beállított elementális sebzéseket pedig itt láthatjátok, érdemes megtudni, hogy melyik szimbólum milyen sebzést jelent. No, de akkor most nézzük meg közelebbről a képességeket. Első képessége a Spectral Scream. Aktiváláskor Chroma sárkányként tüzet okádik, mely az energia színétől függően különböző elementális sebzéseket okozhat. Okozhat toxikus sebzést, mely semmit egyebet nem okoz, fagysebzést, mely lelassítja a megsebzett ellenségeket, tűzsebzést, ami csak pár másodpercre állítja meg az ellenségeket, ezért egy-egy lövést leadhatnak, valamint elektromos sebzést, ami szintén csak pár másodpercre stunolja az ellenfeleinket. A képesség augmentja az Afterburn, melynek segítségével, amikor deaktiváljuk a képességet, egy tűzlabdát lő ki a célkereszt irányába, ami maximum 500-at sebez. A képesség energiafogyasztására hatása vannak a Duration modulok is, hatótávját Range modulokkal, sebzés nagyságát pedig Power modulokkal tudjátok növelni. Második képesség az Elemental Ward. Aktiváláskor egy speciális képességet kapunk, azaz buffol, mely más-más tulajdonságokkal ruház fel minket és a közvetünkben lévő társainkat is. Toxikus elementál esetén egy aura vesz körül minket, amiben ha az ellenség bejön, akkor toxikus státuszt kapnak. Valamint a fegyver cserélése és tározási sebessége csökken. A cserélés alatt a hostot értsétek, amikor a fegyvert és a primaryt és a secondaryt megcserélitek. Fagy elementál esetén egy páncél vesz körül minket, ami armort ad és blokkolja a húkolást. Magyarán nem tudnak a szkorpionok vagy az ancientök magukhoz húzni. Valamint ha az ellenségek eltalálnak minket, felszorozva lepattan rólunk a lövedék, ami ha eltalálja ellenségeinket, akkor fagy státuszt kapnak. Tűz elementál esetén aktiváláskor plusz életet kapunk. Valamint az aurába bekerülő ellenfeleink tűz státuszt kapnak. Elektromos elementál esetén aktiváláskor pajzsunk kapacitása nő. Valamint a bekapott sebzés felszorozva egy bizonyos távolságon belül villámsebzés formájában visszacsap. A képességek augmentje az Everlasting Ward. Segítségével a hatótávunkból kilépve is megmaradnak a buffok társainkon. A képesség időtartamát Duration modulokkal, hatótávját Range modulokkal, a sebzés nagyságát pedig Power modulokkal tudjátok növelni. Harmadik képessége a Vex Armor. Aktiváláskor, ha találat ér minket, akkor szintén egy speciális buffot kapunk. Ha a shield, azaz a pajzsunkat éri a találat, akkor az armorunk szorzódik, ha az életünk sebződik, akkor a sebzésünk nagyságát erősíti. Overshield találat esetén az armorunkat nem fogja felszorozni. A képesség augmentje a Vexing Retaliation. Használatkor 9 percünk van, hogy összeszedjünk 150 sebzést, ami után egy robbanás következik be, ami Puncture Proccot tesz a megsebzett mobokra. A képesség időtartamát Duration modulokkal, a buffok szorzó értékét pedig Power modulokkal tudjátok növelni. Chroma utolsó képessége az Effigy, aktiváláskor Chroma szó szerint levedlik. Ha a képesség aktív, akkor armorunk megfeleződik, a mozgási sebességünk pedig 20%-kal nő. Ha a képességünk öl, vagyis a levedlet bőr, öli meg az ellenségeket, akkor 60% eséllyel van credit dropra, ami dupla akkora mennyiségű lehet. Ennek a levedlet, mondhatjuk bőrnek, élete is van, valamint hatnak rá a stunok, lökések, azaz el tudják mozdítani az ellenségeink. Vagy akár meg is ölhetik. Végül is, vagy mit csinálok ezzel. A képesség időtartamára hatása vannak a Duration modulok, hatótávja fix, tehát nincsenek hatással rá a range növelő modok, viszont a sebzés nagyságát Power modulokkal tudjátok növelni.
Nos, hát amint hallottátok, a Chroma egy igen összetett és komplex Warframe, modolását kifejezetten nehéznek, talán a legnehezebbnek tartom, mivel igen sokrétű és multifunkcionális Warframe, így érdemes elhatároznunk, hogy melyik részt, pontosabban melyik elementális képességre fókuszálunk. Én leginkább a fagy adta variációt használom, azaz az Ice Chromát, hát nézzük meg, hogy hogyan is modoltam. Most itt az A konfiguráció, ez egy balanszolt buildelés, ez az Ice Chroma buildelésem, vagyis én az Ice Chroma buildelést így értelmezem. Az egésznek annyi az értem, hogy balanszolva legyen a duration és a strange, legalábbis én ezt a kettőt tartottam nagyon fontosnak. Ez pedig itt a B konfiguráció, ez meg nemes egyszerűséggel a credit farmos buildelésem, amint látjátok, ennek jó magas a Power Strange értéke, 299%, ez azért van, hogy ugye minél gyorsabban, meg könnyebben meg tudja ölni az enemit, hogy kapjuk a kreditet. Ennek nemes egyszerűséggel mondom, csak annyi a lényege, hogy rakjátok bele az összes Power modot, amit csak tudtok, de emellé mindenképp kell egy support, egy Trinity, nagyon ajánlatos, mert ez zabálja az energit. A Chrománál még kifejezetten ajánlom nektek az Arcane-nek használatát, mégpedig a Grace Arcane-t és a Barrier-t, ezt a kettőt, amit én igazán szoktam ajánlani, esetleg még a Guardian is jó. Most azért kicsit beszéljük, hogy mi is ez. Az Arcane Grace az Health Regeneration-t ad, hogyha találat ér titeket. A Barrier szintén azonnali instantban feltölti a pajzsotokat, hogyha találat ér titeket, valamint a Guardian Armort ad, hogyha szintén talált értiteket. De ez a három közül a Grace-t azt mindenképp ajánlom nektek, az életregenerációsat, és akkor döntsétek el, hogy vagy a Barrier-t használjátok, tehát a pajzsos buildnél érdemes az instantly, ugye, hogy azonnal feltölti a shieldeteket, vagy a Guardian-t, hogyha armor mentek. Ez itt amúgy ilyen vitatárgyat képzel, hogy most melyik a jobb, hát ezt rátok bízom. Nos, hát röviden és tömören ez lenne a Chroma, természetesen most is, mint mindig számítok a ti észrevételeitekre, tapasztalataitokra és a kiegészítéseitekre. Ezeket kérlek osszátok meg velünk a komment szekcióban, és hát remélem tudtam nektek segíteni. Sziasztok! A következő videóban pedig az Equinox-ot fogom nektek bemutatni, addig is legyetek jók, szevasztok!